A mai rövid videóban megmutatom, hogyan tudod a ShotCut videóvágó programban egy videó hangját kicserélni. Először nézzük meg, hogy melyik verziót használom a ShotCutból. Most keressünk egy videót, aminek van hangja, ezen fogunk dolgozni. Ez lesz az egyik intróm, amit ShotCuttal készítettem. Én már betöltöttem a videót az idővonalra, a hang a képpel együtt ott van a V1 videósávban lévő klipben. A feladatot többféleképpen is meg lehet oldani, az egyik megoldásként válasszuk le a hangot a videóról. Ehhez kattintsunk jobb egérgombbal a klipre, majd válasszuk ki a Detach Audio menüpontot. Látható, hogy a hang átkerült az A1 audiósávra. A hangot kitörölhetjük erről a sávról, és egy másik hangot rakhatunk a helyébe. Az új hanggal kirendereljük a videót, és készen is vagyunk. Így szól az intro az új hanggal.